Hú, de jó messzire kell mennetek, mert szerintem mint a pálya alját szépen kigyaptam. Szépen egy kicsit. Nem baj. 34-es vagyok. A cuccaimat faszán leraktad? Ezt tedd be. Hú, kösz. Szét lesz vágva. Látom ennek a részt. Jó, ne ijeszges. Bocsi. Ja, amúgy mit írtatok? Mi? Hát, vigyetek vasat, de ne sokat. Kaptok olyan fejenként egy darabot, mert nincs ott. Ne, meghalok, tudod mennyit szaladtam idáig? Nem áll. Mi? Jó, én... Miért ki nem van? Hát. Halljál meg. Ah, Többet nem vagyunk barát. meguntam a bányászatot, de még van felfedezni való. Én azt mondom, hogy csináljunk gyors egy biztonsági mentést mindenről. Gyorsra állítom a felvételt és újraindítom. Ho-ho. Jó, elindítottam megint. Hallottuk. Nappal van? Igen. Menő. Á, napfény. Hé. Pont a kertem mellett. Ástam fel. Akkor még nem is kell sétálni, ez az. Itt vagyok a házban. Na, így kell visszatérni. Na, mennyit szedtél össze? Mindjárt. Mindjárt? Miért nem beszélsz amúgy? Jó, akkor beszélek. Lusta voltam beszélni. Hát, 7x64 meg 14 vas. Gyere, erre. elmi arra? 15x64 plusz 43 szén. Jó, várja. 7x64 plusz 43 vöröskő. Utána. 1x64 plusz 58 lazurit, 50 arany és 12 gyémánt. Hú, Dávid, erre le ne es. Jó. Mi van a jó hangoddal? basszam elő. Nem volt gyenge. Ó, gyémánt csakány. Gyertek, dobok nektek egy-egy gyémántot, ott legyen achievementünk. Wow, mi ház. Ja, bányásztok. Még jampulni akartam itt a gyémánt csákányommal. Mit vannak itt? Az a baj, hogy a Viktornak már van. Na jó, de nekem van a legtöbb gyémántom. Meg a legtöbb mindenem. Na, várjál még azzal. Aha. Én be fogok kockulni erre a szerverre amúgy. Na. Akkor ide fogok építeni egy... vastömbből álló izét. Jelzőtornyot, jó nem? Nagyon rajoskodni akarsz. Hogyne? Kéne lootingos kard megcsinálni a izét. Jelzőfényt. Minek loot? Nagyobb eséllyel dob fejet. Ja. Nem gázos, én a portált ide a kertbe fogom csinálni. Vagyis hát ide fel a háztetőhöz. Hány vödör kell amúgy lávából egy nether kapóhoz? 9? Hát nem tudom 10. mennyi obszidiánom van. Hát úgyis van már gyémánt csákányod, akkor inkább vágj ki, Viktor. És fölösleges annyi vödröt csinálni. De ugyan már van már 2.
Na, bocsi, tényleg. Még úgy Már csak hoztam 8 magammal kell. mindent, barkácsasztaltól kedve, minden lószart. Hoppá, gyerekek! Hány obszidián van itt? Viktor, ott vagy, ahol az előbb voltál? Leugrottam a lávába. A lávába? Nem, hát a láva volt helyére. Ja, jó, oké. Akkor le. Megyünk. Oké. Azt tudod, hogy vízbe sokkal nehezebb kiütni blokkot? Igen, azért mondom, obszidián meg. Hagyjad, van egy jobb ötletem. Csak ez alatt láva van, baszod-e? Vigyázzál vele. Hát, jó van, addig vakarászok. A vizet, van egy jobb ötletem. Ide csináltam egy blokkot. De sok obszidián lett itt. A Flint and Steelhez megvan a Flint. De? A Steel is. Az öngyújtóhoz. Most már be Mi van is vele? tudjuk majd gyújtani. Csinálhatunk ám több kaput. Minek ugyanoda dob. Nem. Baj. 8 blokkal arrébb, hogyha egyel arrébb rakod. Most Ja, de Netherben meg jóval távolabb. Hány óra van egyébként? Nem sok. 15 Fél 12. Hány obszidián blokk kell? 10. Ja, fasz. Nekem van 6 darab, azt hiszem, tudsz nekem hozni még 6-ot. 4 elég lesz, 2 van a faluban, mondom. Az Ja, egyik jó. kertbe csináltam. Előlem 64-et is hozhatok. Hány? Csak előtte beveszek egy szanaxot, hogy annyit ki is üssek, mert úristen, de sokáig tart. 10 másodperc. Hatékonyság 4-jel az úgy viszonylag tűrhető amúgy. Csak attól még messze. Hozok akkor 30-at, és akkor mindhármunknak lesz külön kapuja. Jó. Valakinek van sok cobblestone-ja? Mennyi a sok? Egy toronyra való. Azt nem tudom. Mondjuk bányászunk, úgyhogy majd lesz. Na jó. Nektek kell láva? Jézus Isten! Ja, kell szerintem. Ez ijesztő volt. Ja. Olyat puffantál. Én. Aha. Mhm. Ez az. Látom még egy bánya részt. Menő, mi is. Jó van. Mondjuk a Viktort nagyon nem kéne elhagyni, mert az nem talál vissza. Ja, bocsánat. Mögötted? Hé! Bassza És ő? meg! De legalább a gyémántsákányt kidobtad. Elökött a víz. Jaj, Istenem! Hát dítsák. Mi volt nálad? 26 obszidián. Dúszá. Mi van veletek? Kezdünk kiégni. Nem találom a bejáratot. Ancsával mi lett? Ugyanaz, mint veled, csak ő ki tudott jutni a lávából. És ő most hol van? Megy egy csákhányér. Ijeszgetsz, baszki. Jön itt egy random ember. Ajaj, Creeper.